Be? Nyugodtan bemehet. Köszönöm. Majd akkor, most egyelőre nem mehet be. Most miért nem mehetek be? Még mindig ott tartunk, akkor elmondom újra. Mondja el újra. Hogy regisztrációhoz kötött a tárgyalás látogatás. De én nem vagyok látogató. Egyelőre látogató, mert nem tudunk semmit. A PP melyik paragrafus alapján dönti el, hogy én látogató vagyok ügyvédként, vagy a munkámat végzem? Ha önnek van meghatalmazása, nyugodtan Ön bemehet. jogosult az én ügyvédi meghatalmazásomat megtekinteni? Minden esetre ahhoz, hogy látogasson egy termet. Ne. A kérdésre válaszol. Az ügyvédi meghatalmazás az rám legyenek tartozik. álljanak kicsit félre, mert a ki- és belépők hadd tudjanak bemenni és Melyik az a kilépő és belépő, akit én akadályozok hogy most? tudjanak, legalább a lehetőséget adja meg, hogyha valaki be akarna menni, akkor be tudjon menni. A lehetőséget magának kéne megadnia, hogy bemenjek. Szóval az én ügyvédi meghatalmazásomat, vagy a kollégámnak az ügyvédi meghatalmazását, azt ön hogyan fogja az ügyvédi titoktartás figyelembevételével megvizsgálni? El fogja kérni az ügyvédi titoktartás körébe tartozó meghatalmazásokat? Semmi közöm nincs hozzá. Csupán Nagyszerű. kapok egy tájékoztatást arról. Tájékoztatást azt milyen alapon Hogy kell végrehajtani egy rajzolás? tájékoztatást arról, parancsoljon. Ezért mondom, hogy legyen a kedves, akkor Hát bement, nagyszerűen bement. jó, köszönöm szépen. Itt jobbak a fényviszonyok. Köszönöm szépen. Szóval, tájékoztatást? Nem akarnak bemenni, vagy be akar, nem tudom. Mi vagyunk, minket képvisel a Ja, az Mikor ügyfel. kezdődik a tárgyalás? 10-kor. Akkor ahhoz fél órával előtte kezdődünk a beléptetés, akkor fél 10-től lehet. Csak arra kérem, hogy hasonló, mint ahogy most is állnak, hogy ne állják a be. Köszönöm szépen. Szóval akkor ezt a tájékoztatást, ez milyen jogszabály alapján kell végrehajtani, a tájékoztatást? Hogy ön tájékoztatom? Nem. Az, hogy ön tájékoztatja a kúria elnök helyettese valamiről, és ön tájékoztatást hajt végre, ez a legújabb, hogy tájékoztatást. Jogszabályok nem kellenek hozzá, igaz? Mi alapján bírálja el azt, hogy ezt a parancsot önnek, vagy tájékoztatást teljesítenie kell, vagy nem? Mi az az anyagi jog, ami alapján ön megítéli, hogy ez törvénybe ütköző egy ilyen kérés, vagy nem? Tehát akkor menjünk sorba. Én csak ugyanazt tudom elmondani. Megkapunk egy tájékoztatást, hogy maga a kúria, mint szervezet, hogyan működik. Tehát melyik tárgyalás mikor kezdődik. Mikor lesz a beléptetés. Ki az, aki regisztrált, ki az, aki nem. Ki az, aki eljáró félként jön be, és azt természetesen beengedjük. Ön viszont nem regisztrált. Nem eljáró ügyvédként van jelen. Még a bíró, még az ügyvéd úr nem érkezett ki. Bíró nem szólt, hogy önt akkor mégiscsak engedjük be. De azt várjuk pedig, én is azért várom, hogy nyugodtan be tudjon menni. Szóval akkor azért a kérdésre nem válaszolt. A tájékoztatás a rendőrség mi alapján hajt végre? A tájékoztatás a rendőrséget miért köti bármibe is? De miért kötnek? Azért, mert köt. Azt mondja, hogy köti. Mert végrehajtja. Maga, van egy személyes létesítménybiztonsági intézkedés az épületre vonatkozóan. Igen. Ez arra vonatkozik, hogy ki az, aki beléphet, és milyen szabályok alapján léphet be. Nem, alapvetőleg ez az intézkedés sor, ez valóban biztonsági intézkedés. Az, hogy én ügyvédként bemegyek egy tárgyalásra, és a kollégámmal együtt dolgozok ez ügyön, az nem biztonsági kérdés. A diktatúrákban, a legaljasabb diktatúrákban biztonsági kérdés, hogy egy ügyvéd egyébként ellátja a feladatát. Vannak erre ilyen eszmegállapodások egyébként. Az se érdekli önt, hogy vannak magasabb szintű jogi normák, mint a kúria elnök helyettesének a tájékoztatása? Vagy mi lesz, hogyha a kúria elnök helyettese azt mondja önnek, hogy dobjon ki, akkor ki dob? Mert akkor félve fogok bemenni. Mert akkor nem merek megszólalni a tárgyaláson, mert ha valakinek nem tetszik, akkor lehet, hogy akkor bevisznek a venyigébe. Nézzük annak, hogy akkor belépett rendelkezett erről a bíró, vagy nem, mert akkor belépett az ügyvéd úr. Ha nem, akkor viszont nem. A kollégáim megnézik. Ez csak azért nagyon jó, mert egyébként 9 órától menne az a tárgyalás, odafigyelve mindenki végezhetné a munkáját. De ön ezt akadályozza. Hát dehogy nem, mert más se csinálnak bent a tárgyaláson. Önnek ez a véleménye? Nem, ez nekem nem a véleményem. Én nem vélemények alapján élem ügyvédként az életemet, hanem jogszabályi környezetben. Önnek minden az, ami jog, azt lehúzza a vélemény szintjére, és véleménye mindenkinek lehet, bármekkora baromság. Önnek van véleménye? Nem, nekem nem véleményem van. Én elmondtam, hogy mi az alkalmazandó jog, és megkérdeztem önt, hogy a jogból melyik szakaszt választja ki az eljárásához. De egyelőre nem jutottunk annál tovább, hogy megkérte a kúria elnök helyettese, hogy tartóztassa fel az ügyvédet is. Nem kérte meg, hogy engem feltartóztasson? De akkor bemehetek. Szerintem még az ön nevét sem ejtették a száján. Szerintem nem is tudja, hogy itt van. Akkor
Akkor miért nem mehetek be a munkámat végezni? Nem önre konkrétan hozott bármiféle. Akkor miért nem mehetek be a munkámat végezni kollégámmal? Elmondta önnek a kollégám, hogy Egy generális szabályt hozott, aminek teljesen természetesen joga van. generális szabály. Igen, Micsoda? a mai napra vonatkozóan arra vonatkozóan, hogy csak regisztrációval kötötten látogatható a tárgyalás. De nem vette észre, amit mondott önnek a kollégám, hogy nem regisztrációs hallgató akarok lenni? Most még jelenleg az? És ön ezt alezredesként hogyan ítélje meg a polgári perrendtartás és az ügyvédi törvény alapján, hogy én ki vagyok? Most jelenleg tudja igazolni, hogy ön eljáró ügyvédként van jelen? Önnek kell igazolnom egy ügyvédi megbízást, ami ügyvédi titoktartás alá tartozik. Ön nem szerepel azok között a lista között, a névsor között, Igen. megadtak tájékoztatásként, hát akkor ezek szerint csak. Ez bent a kúrián, ez egy ilyen meghívásos buli? Természetesen. Kérem, engedje, hogy velük is. Tessék. Hubert István, segítsen, hogy mi dolga van, 9 óra Aztán biztos, hogy nem múlik. És szégyen az az ország, ahol a mafiózó végrehajtók 100 milliókat keresnek, önök meg, mint rendőrök, keresnek, mit tudom én, maximum 300 000 forintot, és rákényszerítik a rendőröket, hogy a mafiózókat védjék be. Ami ki nem derül, hogy mafiózók, önök védik 300 000 nettóért mondjuk a több 100 milliót kereső mafiózó végrehajtókat. Milyen ország ez? Hát önöket megtapossa a magyar állam, mert csicskáztatják önöket a végrehajtók mellett, akiknek a bűnös keresetét önök védik be. Ha önök nem volnának, akkor nem tudnák végrehajtani maffia módszerekkel a szerencsétlen embereket. Önöket használják, alig kapnak fizetést, ők meg 100 milliókat keresnek, és amikor vádalkut kötnek, akkor még azon dolgoznak, hogy esetleg azért, hogyha már Tasnádi Péternek az ügyvédje mellett dolgoznak, akkor maradhassanak végrehajtók, ugye? Kilakoltatják a fél országot, a nyugdíjasok nem tudnak enni, nem tudják fizetni az albérletüket, és ezt az önök védelme alatt csinálja a végrehajtói maffia. És önöket meg alig fizetik meg ráadásul. Most ki van tiltva innen? Ki van tiltva? Láttam a szituációt, de ez valahogy röhelyes. Hát ez a diktatúra. Ez az egésznek a lényege. Az Európai Uniót nem tartom Is. egy tiszta. Minél jobban retteg a diktatúra, annál keményebb intézkedéseket alkalmaz. De azért majd kíváncsi vagyok, hogy a Magyar Ügyvédi Kamara elnöke mit fog szólni ehhez az eljáráshoz, és mondjuk intézze kérdést a kúria elnökéhez. Vagy még az ügyvédi munkát is karhatalmi eszközökkel korlátozzák.